Az asztrológia görög eredetű kifejezés a csillag és a tudomány szavakból ered. Az ezoterikus tanok egyike, amely a bolygók állásából egy esemény bekövetkeztének időpontját határozza meg. Alapelve Hermes Trismegistos nevéhez kötődő smaragd táblatétele. Ami lent van, az megfelel annak, ami fent van. És ami fent van, az megfelel annak, ami lent van. Háromféle ága a kérdő, a születési és a mundán asztrológia. Hazánkban legelterjedtebb a nyugati asztrológia, amely 12 részre, azaz a 12 áratövi jegyre osztja fel az évet. A műsorszám támogatója az AstroWorld. AstroWorld, bennünk a jövőd.